A városházán vehették át elismeréseiket, illetve jutalmaikat egy kis ünnepség keretében azok az újpesti oktatási intézmények, amelyek idén a legtöbb nevezéssel képviseltették magukat az őszi futó- és kerékpáros fesztiválon. Több mint 5000 fő regisztráltunk a versenyre, illetve a fesztiválra, hiszen mindig kihangsúlyoztuk, hogy ez nem verseny már kint a területen, hanem egy fesztivál. Az intézmények között az más kategória, egy ilyen pontozásos verseny, hiszen a legtöbb részvevőt nevezett oktatási intézmények százalékos arányban számítva mindig is díjazva voltak. Idén top 10-be került a Halasi és a Bene Ferenc iskola. Immáron sokadszor a Virágóvi, az Aradi Csányi és Pozsonyi Tagovoda és a Karinti Frigyesóvi. Gratulálom, köszönöm az egészséget! Az ötödik helyen a Csokonai, a negyediken a Lázár Ervin Suli végzett. Harmadikként a Parkovoda lakkozó tagovoda, másodikként a Violaovoda, elsőnek pedig a Karinti Frigyes két tanítási nyelvű általános iskola futott be, amely a tanulói létszám majdnem 135%-ával nevezett. Az imponáló számra persze van magyarázat. Azt tudom mondani, hogy nagyon-nagyon szeretnek sportolni nálunk a gyerekek az iskolában, és ehhez még a család, a szülői háttér is hozzájárul, tehát családostól jönnek, sportolnak a gyerekek a szülőkkel, nagyon sokan vesznek részt, nagyon szeretik meg. Nem is volt, és mostanában ilyen verseny, illetve rendezvény, úgyhogy nagyon örültünk ennek, hogy ismét szabadban tudnak sportolni. A sikerhez azonban a karintis versenyszellem is kellett. Iskolánk tanulói körülbelül 80%-ban valamelyik egyesületnek a sportolói, vagy az UTE, vagy más egyesület tagjai, és a szülők is támogatják a sporttevékenységet. Mi is azt gondoljuk, hogy egyébként a sport az hozzájárul a gyerekek gondolkodásának fejlődéséhez, és roppant nagy közösségépítő szerepe van iskolánkban az újpesti futófesztiválnak. Azt gondolom, hogy ezt évek óta azért is preferáljuk. Ahogy láttuk és hallottuk, a hagyományos újpesti futófesztivál sikere hosszú évek óta töretlen. Mi pedig csak azt kívánhatjuk, soha többet ne kelljen már egyet sem kihagyni.